A Tech2 nézésében Dell-nél vagyunk, ahol a VD15 van előttünk, egy kis dock, amit majd USB Type-C Thunderbolt 3-mal tudunk rádugni a notebookunkra, mint az XPS 15-13, meg igazából kb. Mindegyik új Dell gépen, meg akár Alienware gépen, meg más cégeknél is persze már látjuk ezt a portot, amivel egyszerűen sok mindent majd ki tudunk adni, és ezt sok ember fogja szeretni, mivel igazából a desktopunkkal majd sok mindent tudunk majd bedugva hagyni, és csak egy dugót kell bedugni a gépünkbe, és már is tudjuk használni, még könnyebben, mint hogyha egy másfajta dockot használnánk, és főleg azért szép, mert magas felbontásra is tudjuk majd használni, mint például 4K felbontást tudunk itt kiadni HDMI-n vagy DisplayPorton, VGA-n is akár, hogyha úgy akarjuk, de 3840x2160 lesz 30 Hz-el lehetséges, aztán van egy hálózati dugónk, itt látjuk még, hogy van 2 USB 2-ünk, USB 3-unk és áram, ez a standard notebook áramdugó lesz, meg itt egy 3,5 mm-es jack kimenet, úgymond külső hangszórókhoz, de hogyha igazából headsetet akarjuk használni, akkor majd látjuk, hogy az elején is van még több port, vagyis ki is bemenet, itt látjuk, hogy 2 USB 3 van, és egy headset jacket is találom majd itt a Dell kis dobozon, egy kis LED-del is lehet használni az egészet, majd is látjuk majd, hogy be van kapcsolva, ami ki is be lehet majd kapcsolni ez a kis gombbal, remélem, hogyha nem akarjuk használni, mert nincs bedugva a gépünkbe, akkor remélem ott majd ki is be lehet kapcsolni, vagy be is lehet kapcsolni. Egy kis Kensingtonnal az egészet lehet biztosítani, mert biztos nem lesz olcsó 200 eurónál, talán még több is lesz. Itt ez a Dell VD15 vagy WD15, amit majd hamarosan ebben az évben még majd kapunk, meg lehet venni, de sajnos még nincs ára ennek a kis adapternek. Úgymond, amivel akár 3 külső kijelzőt is rá lehet dugni egy notebookra. Igazából ez volt a rövid bemutatója itt ennek a szép VD15-nek. Közben nézted a Tech2-nél, nevem Gábolás, és ne felejtsetek feliratkozni a tech2.hu-ra további érdekes videókért.